Sziasztok, üdvözöllek titeket Olaszországban. Welcome to Italy. Olaszország, már a nevétől is megfordul az ember gyomra. És miért is ne? Hiszen ez a konyhaművészet hazája, ahol a tészta olyan műremek, hogy Michelangelo is megirigyelné, a pizza pedig több, mint étel, egyenesen életérzés. Kezdjük a jól bevált fogásokkal, a spagetti carbonara sejmes szószával, a lazanya réteges finomságával, vagy a friss bazsalikom illatú pizza margeritával. Minden falat egyenesen egy olasz mama konyhájába repít minket. De Olaszország ennél sokkal többet tartogat. A tenger gyümölcseinek szerelmeseinek ott a friss halakból és rákokból készült tengeri spagetti, a húsimádóknak pedig a szaftos Fiorentina steak. És persze a mennyei desszertekről se feledkezzünk meg. A tiramisu kávéillatú piskótája, a panna cotta sejmes puhasága, vagy a friss gyümölcsös crostata. Igazi bűn lenne kihagyni őket, és mivel öblítsük le ezt a lakomát, hát persze, hogy egy pohár finom olasz borral. A Chianti testes íze, a Pinot Grigio frissessége, vagy a Prosecco pezsgő buborékai mind tökéletesen passzolnak az olasz ízutazáshoz. Szóval, ha Olaszországba jöttök, készüljetek fel egy igazi gasztrokalandra. Olaszország azonban nem csak az ízek, hanem a lenyűgöző látnivalók országa is. Elég csak Rómára gondolni, az örök városra, ahol minden egyes kő mesél. Itt áll a Colosseum hatalmas arénája, ahol egykor gladiátorok harcoltak, de ott van a Trevi kút is, ahova, ha egy pénzérmét dobunk, a legenda szerint biztosan visszatérünk még Rómába. És persze a Vatikánt se hagyjuk ki, a katolikus egyház központját, ahol megcsodálhatjuk a Szent Péter bazilika gyönyörű kupoláját. De Olaszország ennél sokkal többet rejt. Észak felé haladva ott van Velence, a csatornák városa, ahol romantikus gondolák siklanak a vízen, és a Szent Márk tér lenyűgöző épületei kápráztatják el a látogatókat. És ha már északon járunk, nézzük meg Pisát is, ahol a híres Ferde torony dacol a gravitációval. De Olaszország déli részén is van mit nézni. Ott van például Pompei, az elfeledett római város, amit a Vezúv kitörése őrzött meg az utókornak. Szóval, bármerre is megyünk Olaszországban, mindenhol izgalmas történelem és lélegzetelállító szépség vár ránk. Róma, az örök város, ahol a történelem megelevenedik, ahol minden sarkon egy ősi rom, egy gyönyörű palota vagy egy műalkotás vár ránk. Sétáljunk a történelem ösvényein, kezdve a Kolosseummal, ahol egykor gladiátorok küzdöttek, érezzük a múltat, ahogy a hatalmas falak között sétálunk. Aztán fedezzük fel a Forum Romanumot, ahol egykor a római birodalom központja volt. Képzeljük el a szenátorokat, ahogy fontos dolgokról beszélgetnek, a kereskedőket, akik árulják a portékájukat, a városlakókat, ahogy élik a mindennapjaikat. Látogassuk meg a Palatinus dombot, ahol Róma legendája kezdődött. Nézzük meg a régi palotákat, a csodás kilátást a városra, és érezzük a történelem súlyát. A Pantheon hatalmas kupoláját se hagyjuk ki, ami az ókori építészet egyik legnagyobb alkotása. És persze Róma nem lenne Róma a Vatikán nélkül. A katolikus egyház központja lenyűgöző látványt nyújt a Szent Péter bazilikával, a Sixtus kápolnával és a Vatikáni Múzeum páratlan gyűjteményével. Róma egy igazi kincses láda, ahol mindenki talál magának valami érdekeset. 4. fejezet. Velence a lagunák városának varázsa, vagy Venice the charm of the city of lagoons. Velence, a csatornák városa, ahol a víz az úr, és a gondolák romantikus dallama száll a levegőben. Fedezzük fel ezt a varázslatos várost, ami olyan, mintha egy meséből lépett volna ki. Szálljunk gondolára, és suhanjunk végig a csatornákon, miközben a házak színes falai tükröződnek a vízben. Hallgassuk a gondolások énekét, ahogy a szűk csatornákon vezetik a csónakjukat, és élvezzük a város romantikus hangulatát. Látogassuk meg a Szent Márk teret Velence szívét, ahol a Szent Márk bazilika gyönyörű épülete áll. Csodáljuk meg a csillogó mozaikokat, a gazdag díszítéseket, és érezzük a történelem szellemét. Sétáljunk át a Rialto hídon, Velence leghíresebb hídján, ahonnan csodás kilátás nyílik a Canal Grandéra. Fedezzük fel a szűk utcákat, a rejtett tereket, a hangulatos hidakat, és élvezzük Velence egyedülálló hangulatát.
És persze a karneválról se feledkezzünk meg, amikor Velence igazi arcát mutatja. A színes maskarák, a vidám felvonulások, a fergeteges bálok mind felejthetetlen élményt nyújtanak. 5. fejezet. Olasz kultúra szenvedély, művészet, hagyomány vagy Italian culture, passion, art, tradition. De Olaszország nem csak a látnivalókról és az ízekről szól, hanem egy életérzésről, a dolce vitáról, az élet élvezetéről. Az olaszok híresek a szenvedélyükről, legyen szó akár fociról, akár operáról, akár a családról, és persze a művészetekről se feledkezzünk meg. Olaszország a reneszánsz bölcsője, olyan művészek hazája, mint Leonardo da Vinci, Michelangelo, Raffaello. Firenze utcáin sétálva szinte érezni a művészet szellemét, ahogy a Duomo hatalmas kupolája magasodik a város fölé. De Olaszország a zene hazája is. Az opera szerelmeseinek kihagyhatatlan a milánói Scala, ahol a világ legjobb énekesei lépnek fel. És persze a hagyományokról se feledkezzünk meg. Olaszország tele van színes fesztiválokkal, ahol a helyiek büszkén mutatják be kultúrájukat. A velencei karnevál, a sienai Palio lóverseny, a nápolyi pizza fesztivál mind felejthetetlen élményt nyújt. Szóval, ha Olaszországba utazunk, ne csak a látnivalókat és az ételeket élvezzük, hanem próbáljuk meg megérteni az olasz életérzést is. Merüljünk el a kultúrában, ismerkedjünk meg a helyiekkel, és élvezzük az élet apró örömeit. 6. fejezet. Olaszország rejtett kincsei, felfedezésre várva, vagy Italy's hidden gems waiting to be discovered. Persze Olaszország nem csak a nagyvárosokról és a híres látnivalókról szól. Ott vannak a bájos kis falvak a Toszkán dombjai között, ahol az idő mintha megállt volna. Ahol a helyiek még mindig a régi módon készítik a bort és az olívaolajat, és ahol a vendégszeretetnek nincsenek határai. Fedezzük fel az Amalfi part lenyűgöző szépségét, ahol a sziklás hegyoldalak találkoznak a kék tengerrel, és ahol a bájos kis halászfalvakban igazi olasz hangulat vár ránk. Kiránduljunk a Cinque Terre nemzeti parkban, ahol 5 színes falu bújik meg a meredek sziklák között, és ahol a csodás tengerparti kilátás mindenkinek tetszeni fog. Látogassunk el Szicíliába, ahol a vulkánok és a tengerpart varázslatos ellentéte kápráztat el minket. Szóval, ha igazán meg akarjuk ismerni Olaszországot, merjünk letérni a kitaposott útról, és fedezzük fel a rejtett kincseket is.